Az én olvasási szokásom. Szabad időmben szeretek olvasni. Éjszaka olvasok lefekvés előtt. Szeretek sokféle könyvet olvasni. Például regényeket, kalandkönyveket és történelmi könyveket. Az olvasás segít pihenni és új dolgokat tanulni. Gyakran megyek a könyvtárba kölcsönözni. És néha veszek könyveket, ha olcsók. A kedvenc helyem olvasni a szobám. Mert csendes és kényelmes. Szeretek beszélni a barátommal a könyvekről. Az olvasás jó szokás nekem. És próbálok minden hónapban sok könyvet elolvasni. Ez segít jobban tudni a képzeletemet. Szeretsz olvasni?